Már csak pár pillanat is kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Péci Zsolt, a DK szóvivője. Szép jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Úgy tűnik, hogy az LMP békül mindenkivel és hajlandó együttműködni. Önökkel is együtt fognak működni? Hát nagyon bízom benne, nem nagyon van más választás. Ugyanis egész egyszerűen az emberek akarata, vagy a kormányváltó sokaság akarata szerintem elég fontos, és azt éreznie kell az LMP-nek is, hogy alaposan megváltozott a helyzet ahhoz képest, mint amit ők esetleg gondoltak korábban, akár néhány nappal ezelőtt is. Muszáj lesz megállapodni néhány egyéni körzetben legalább, hogy legyenek kölcsönös visszaléptetések a MSZP-DK, illetve az LMP vonalán. Ez záloga lehet a kormányváltásnak. Mindez Hódmezővásárhely után, vagy így gondolta előtte is? Hát mi folyamatosan ezt mondtuk, hogy az LMP-vel is meg kell állapodni. 2014-ben az LMP teljesen külön indulása 11 mandátumot jelentett a Fidesznek. Most ez akár még több lehetne, és hát ne adjuk meg ezt a szívességet Orbánnak, ha már a Hódmezővásárhelyiek azt jelezték, hogy akár el is lehet őt kergetni, akkor talán tegyük meg mi pártok is azt a lépést, hogy ebben segítjük az országot. Meglepő volt a Momentum elnökének a bejelentése, hogy ők mindenkivel hajlandók most már tárgyalni. Önök is a mindenkiben benne vannak? Hát a mindenkiben, gondolom mindenki benne van. Hát valahogy úgy látom, ez a Hódmezővásárhelyi esemény alaposan fölkavarta a pártok közötti viszonyokat. Korábban a Momentum hallani nem akart, mondjuk az MSZP-ről, meg a Demokratikus Koalícióról. Most már úgy látszik, hogy ez ügyben is van nyitottság. Hát akkor gyerünk, aztán beszélgessünk egymással. Hol tartanak a MOMA-val? Hát a MOMA úgy látom, hogy néhány választókörzetben el akar indulni. Nagyon remélem, hogy Bokros Lajos ezt még végig gondolja. Tehát ami az ő indulása a 6.-7. kerületben, az egy fideszes mandátumot jelenthet. Olá Lajos itt a közös ellenzéki jelölt, a közös demokrata jelölt. 6. és 7. kerületi országgyűlési képviselő jelöltje. Aki 2014-ben már legyőzte a Fideszt, és azt gondoljuk, hogy 2014-ben egy hölgy volt a Fidesznek a képviselője, míg most egy rátermett úriember. Hát egy rátermett úriember, aki az Orbán család ügyvédje, és ezáltal Orbán Ráhel és Tibor Cistán ügyeihez is kötődik. És gondolja, hogy attól jelölt, hogy valakinek az ügyvédje? Hát szerintem ez simán benne van, hát ez a Fidesz, azért azt ne felejtsük el. Ez a, tehát áttételesen, miután az Orbán család ellen nyomozott és talált bűncselekményre utaló jeleket az Európai Unió csalásügyi hivatal, ezért azt gondoljuk, hogy erről Bajka Istvánnak is nyilvánvalóan kell, hogy legyenek információi. Ebben nem tudok hozzáfűzni semmit, minden esetre addig, ameddig nincs ítélet, addig mindenki ártatlan. Megkérdezzük majd. Azt mondjázza el nekem, hogy azért az LMP nincs olyan nagy szerelembe magukkal, mármint a DK-val. Tehát azért még megvannak a fenntartásai. Hát mégis, hogy ez a fenntartás, ez kölcsönös. Tehát, ezt akartam hallani. Természetesen, tehát nekünk is vannak fenntartásaink sok szempontból az LMP-vel, de hát van egy kormányváltó parancs, van egy választójogi törvény, amely gyakorlatilag azt a feladatot rója. De van egy kongresszusi határozatuk is nekik. Hát majd összehívnak egy kongresszust, és megváltoztatják a kongresszusi határozatot, ilyen egyszerű. Ez ennyire így megy a demokráciában? Hát szerintem így kéne, hogy menjen, és mondom, tehát azt gondolom, hogy a választópolgárok nincsenek arra tekintettel, hogy melyik pártnak milyen kongresszusi határozata van, együttműködést szeretnének az LMP és a DK között is, az LMP és az MSZP között is, hát akkor legyen együttműködés. Na nézzük, plusz megfejeltük az idejét 2 perccel, mert 2 perccel előbb kezdtünk, elvettük másoktól, hogy ön ki tudjon bontakozni. Pártjának több tagja beteg, a vidéket járják, valami bacillusokat engednek rájuk, vagy annyit beszélnek, hogy megfáznak, és egyszerűen betegek lesznek. Hát nagyon hideg vagy van. Ilyen a magyar egészségügy. Viszontosan hideg van. És mivel a Demokratikus Koalíció elnöksége az egy ilyen országjáró csapat, ezért aztán... Beiratkoztak az Ismerd meg Hazád mozgalomba? Ne, hát ezt mi évek óta csináljuk. Egyébként a DK-nak ez az egyik legfontosabb erénye, ez a csapatépítés, szervezetépítés, hálózatépítés.
és azt kell, hogy mondjam, hogy ez a hideg ellenére is nagyon jól működik. Minden tiszteletem azoké, akik mondjuk ilyen időkben egyáltalán elindulnak, hogy politikusokat meghallgassanak és megnézzenek. Hát, hogy időnként olyan utakon lehet megközelíteni azt a közösségi házat, vagy művelődési házat, ahol nincs letakarítva hó, vagy tiszta jég, minden, és mégis eljönnek emberek, és telt ház van. Úgyhogy nagyon nagy megtiszteltetés számunkra, hogy egyáltalán eljönnek, és politikával akarnak foglalkozni, még ezekben a napokban is, amikor gondolom leginkább a fűtőtestre ülnének, és ott melegednének. Gondolom jót tesz füleinek kora reggel pozitívumot hallgatni, ellentétben más televíziókkal. Mi nem a pártok vezetőit szoktuk behívogatni, hogy jöjjenek és itten monológot mondjanak, hanem a helyi képviselőket. Így aztán a székesfehérvári képviselőnőjük többször is vendégünk volt. A minap Székesfehérvár polgármestere volt a vendégünk, és én ennyi jót még nem hallottam egy polgármesterről, egy ellenzékitől, egy ellenzéki párt képviselőjéről mondani, mint amennyit ön mondott, annyi Földi Judit halálra dicsérte. Hát Földi Judit egy rendkívül tehetséges és talpra esett hölgy, aki nem csak az üzleti életben ismeri ki magát, hanem egy nagyon harcos és aktív tagja a demokratikus koalíciónak, aki pillanatok alatt összeszedte az ajánlásokat Székesfehérváron, és azt gondolom, hogy egy szép politikai jövő áll előtte. Remélem, hogy tud meglepetést szerezni Székesfehérváron. Az önök vidéki képviselői mindannyian ilyen aktívak, mint Földi Juci? Hát ő azt gondolom, hogy az átlagnál természetesen aktívabb, de hát ugye ez mindig személyiségfüggő. De annak nagyon örülök, hogy a DK összes képviselőjelöltje pár nap alatt összeszedte az ajánláshoz szükséges, vagy a képviselőjelöltséghez szükséges ajánlásokat, leadtuk az országos listánkat is, úgyhogy lassan ráfordulhatunk az utolsó hónapra. Mit szól tulajdonképpen a civilekhez? Kapcsoljam össze ezt a két kérdést. Megjelent nagyon sok pozitív civil, ugyanakkor megjelent nagyon sok bizniszpártnak hívjuk, vagy kamupártnak, vagy egyszerűen elkötelezett embereknek, akik úgy érzik, hogy itt az ideje, hogy tegyenek valamit a hazáért. Volt, aki egyszerűen elkötelezett idiótáknak hívta őket. Én egyetlen magyar választópolgár sem. Vérméteres lesz a választó is. Ez lehetséges, de én egyetlen magyar választópolgár sem idiótáznék le. Azt gondolom, hogy ezek valóban kamupártok. Tehát mindenkinek volt lehetőség az elmúlt 4 évben arra, hogy pártot alapítson, de valahogy éppen az utolsó pillanatban jutott ezeknek az embereknek eszébe, és hát többségénél kilóg a lóláb, tehát honnan telik neki mondjuk színes műsorfüzetre, meg programújságra. Hát lehet, hogy a nyugdíjából, vagy a családi kasszából. Én meg ezt nyilván olyan ostoba vagyok, hogy én ezt elhiszem. Szerintem meg nagyon sok helyen... De a választó lehet, hogy elhiszi neki. Szerintem nagyon sok olyan jelölt lesz, akinek hirtelen meglett az ajánló cédulája, hogy el tudjon indulni, és még annyi sem a szavazatot sem fog kapni. Az hogy sikerült mennyből a szavazó cédula, vagy hát, hogy? Hát inkább azt gondolom, hogy vannak bizonyos politikai erők, amiknek az az érdeke, hogy a demokratikus ellenzék megosztott legyen, és ez mondjuk elsősorban a Fidesz érdeke, de azt hiszem, hogy a választópolgárok át fognak látni nekem a szitán. Úgy tűnik, hogy maga nem hisz a demokráciába. Nem hisz abba, hogy mindenkinek, aki 50 évet dolgozott és félretette a nyugdíjából a pénzt, elköltheti esetleg ilyen programfüzetekre is. Nagyon életszerű volt, azt kell, hogy mondjam. Nem, hát sajnos én már láttam karonvarjút, és tudom, hogy hogyan gyűjtenek bizonyos emberek ajánlásokat. Zsolt, most azért tegezem le, mert valami igen, nagyon komolyat akarok igen mondani. Tényleg bent jár nálunk több úriember, uh-huh, aki elindult, nyugdíjasok pártja, és nem akarom uh-huh a neveket sorolni, akiket gondolom ott van a feleségük már sodrófával kergetett, hogy na elég volt a pénzünk elköltéséből. Tehát elkötelezett emberek, mindenféle civil szervezetek. Elég volt a pénzünk elköltéséből, ezért próbáljunk meg pénzt szerezni a... Nem, hogy hogy állami támogatást kapunk. Nem, hogy elköltik erre. Itt volt nálunk a munkáspárt vezetője. Nem tettem ide, éppen ma reggel jött meg a füzetecskéik neki. Nincs hely, ahol ne indulnának el. Ez kamupárt?
Hát szerintem a munkáspárt is kamupárt ebből a szempontból. Senki másnak nem érdeke egy ilyen munkáspárt, a Türmer-féle munkáspártnak a fenntartása, mint Orbán Viktornak. Miért van másféle munkáspárt is? Hát van például, amelyik Karácsony Gergellyel fogott össze, van egy ilyen másik szervezet. Tehát lelkük rajta. Azt gondolom, hogy a demokratikus koalíció... Ezek nagyon kemény szavak. Micsoda? Akkor engem átvert Türmer úr? Hát Türmer Gyula volt az, aki például már a 2004-es népszavazáson gyorsan föltakart Orbán Viktor mögé. Türmer Gyula támogatta a sorosozós kampányát Orbán Viktornak. Egyetlen egy olyan nyilatkozatát nem tudjuk, amiben nem ismerjük az elmúlt 15 évből lassan, amiben mondjuk egyetlen kritikai megjegyzést tett volna az Orbán kormányra. Tehát azt gondolom, hogy élhetünk az a gyalogpárral. Másra se, nem szokott más párttal foglalkozni. Persze, megdicséri a Fideszt, igen. Még akkor is kedves a soros nézőim, plakátokkal... Most egyszerűen megkaptam a munkáspárt értesítőjét, újságját, úgyhogy kénytelen, még az a szerencse, hogy hajnali 4 órakor átolvastam, Gréci Zsoltnak adni ajándékba, hogy értesüljön, hogy ők is csinálnak valamit. Indulnak mindenhol, ahol lehet. És akkor mi fog történni? Ezeknek vissza kell fizetni majd a pénzt? Hát vannak ennek bizonyos törvényi kötelezettségei, tehát akik nem érik el az 1%-ot, azoknak elvileg ezt vissza kell fizetni. Még minden képviselőjelölt ugye kap. Maga is az országot járja, csak a bacikat ne igen. Adja. Nem igen. Baci, nem baci, ez csak ilyen sima meghűlés, de hát ugye mínusz 8-10 fokban kibeugrálni az autóból az sem. De mi minden reggelen mondjuk, hogy öltözzenek rétegesen, vegyenek sálat, csapkát, kesztyűt, maga nem hallja. De én ezt mind megcsinálom, de ennek ellenére azért csak ki kell szállni az autóból, meg nem minden terem van jól fűtve, de hát nem baj, nekem az a dolgom, hogy járjam az országot és segítsem a kormányváltást. Tehát ezt nem panaszkodtam, hanem nagyon büszke vagyok rá, hogy én ezt megtehetem. Amikor erre a beszélgetésre készültem, elolvastam például az egészségügyi terveiket. Mennyire lesz az megvalósítható? Honnét fognak pénzt szerezni rá? Vagy a költségvetésben ott van, csak én nem találtam meg? Hát például rögtön mondok 2 tételt. Nem mondja a stadionokat, mert stadionmentes napot szeretnék. Nem, most éppen nem a stadionokat akartam említeni. Mondjuk Rogán Antal Propaganda Minisztérium az egyében 26 milliárd forintjába kerül a magyar államnak. De ön szerint van olyan ország, ahol... Propaganda minisztérium, ez nagyon hasonlít valami máshoz, ez nem jó, hogy propaganda minisztérium. Nagyjából azt a funkciót is tölti be, de amire emlékeztet. Hát most ez teljesen mindegy, ez a neve. Tehát attól, hogy miniszterelnökséget vezető miniszternek hívják, attól még kancellária miniszternek szokták hívni. Helytelenül. De ettől ez még igaz. Ez nagyon fontos, hogy kinek mi a neve. Igen, ezért aztán ezt a 26 milliárdot például így, nyisz, el kell vágni, és például oda lehet adni az egészségügyet. Tehát akkor, amikor önök... Nem kell 80 milliárd forintot amikor költeni, önök kormányra fognak kerülni, akkor nem fognak kommunikálni a néppel. De csak nem 26 milliárdért, és nem hülyeségeket, és gazemberségeket. Nem fogjuk teleakasztani a plakátot azzal, hogy ki az ország ellensége, aki ráadásul nem ellenség, hanem kitanította Orbán Viktort és a teljes Fidesz vezérkart. Soros Györgyről beszélek. Nem fogunk uszítani népcsoportok ellen. És most kell megszakítsam, hol tartanak a plakátokkal? A DK-nak is lesz 300 óriás plakátja, csak mi azzal a... Mégis? Igen, csak nem fideszes céggel. A Demokratikus Koalíció az egyetlen párt, amelyik nem feküdt be ez ügyben a Fidesznek. Minden más párt, demokratikus pártok is sajnos. Akkor gombaként a földből kinőtt 300 plakát? Ami... Nem, hát vannak olyan cégek, amelyek nem mondjuk Garancsi Istvánhoz tartoznak. Ezektől sikerült vásárolni a DK, tiszta marad és nem szennyezi be magát a Fidesz. Hányszoros felára? Nem felára, normális áron. Normál piaci áron, a többiek pedig, akik Garancsi Istvánnal üzleteltek, azok majd nyilván elszámolnak ez ügyben a választóknak. Ahhoz, hogy kiegyensúlyozottak legyünk, ma vendégünk volt Budai Gyula. Látom, méltó módon megfelelő hátra került a Fidesz listáján. Nem fog bejutni a parlamentbe, ezt örömmel láttam. De a külügyminiszternek továbbra is a tanácsosa lesz, és vagy újra nyitja ügyvédi irodáját. Azt írja a Magyar Idők konzervatív közéleti napilap. Jézusom. Igen. Ma szabadulhat az előzetesből Ceglédi Csaba. Mit tud erről mondani? Hát az, hogy Ceglédi Csaba összegyűjtötte az induláshoz szükséges ajánlásokat. Összegyűjtette. Vagy összegyűjtette. Nyilván elég sokan gondolták úgy abban a választókörzetben, hogy induljon a választáson. Nyilván technikailag ezek az emberek... hogy tudta átvenni a szavazó, illetve ezeket a
cédulákat, hisz ő hát nyilván, nyilván nem ő vette át, hanem azok az emberek, akik a kampányát intézik. Igen. És hát ugye miután semmilyen jogerős ítélet ellene sincs, ő is ártatlannak minősül a jogerős bírósági ítéletig, ezért hát egy meglehetősen furcsa helyzet áll elő, hogy ki fog jönni a börtönből és kampányolni fog. Önök támogatják őt a választások során? Ugye ott az MSZP kreditjén indul, tehát ha az MSZP-t támogatja a DK minden olyan körzetben, ahol mi nem indulunk, akkor természetesen ez Cegléd Csabára is vonatkozik. Mondja nekem valamit a civil jelöltekről, akik nagy kérdés, hogy azelőtt biztos mindegyiknek volt valami elképzelése demokráciáról, más pártokról. Mit tud nekem mondani? Például Magyar Györgyről. Magyar György szintén az MSZP kvótáján indul, Siófokon. És ők támogatni fogják. És akkor ennek megfelelően a demokratikus koalíció is támogatni fogja. Ő biztos befutónak tűnik, szerintem tévedek? Hát azért az egy nagyon-nagyon jobboldali környék, ugye Siófok, ott hagyományosan mindig a Fidesz szokott nyerni. Volt ott is polgármester, aki Fideszhez volt köthető és megbukott, és egy más, ennél bejebb, árnyalatú, független jelölt tudott nyerni. A Magyar Györgynek nem lesz könnyű dolga, de hát miután ő a demokratikus oldal koordinált jelöltje, ezért nyilván őt fogjuk támogatni, és reméljük, hogy el fogja hozni azt a mandátumot. És ma már a többi koordinált jelöltre nem jut időnk, hisz az óra 9 óra, és 9 órakor megjön a híradó. Köszönjük, hogy rendelkezésünk állt. Kedves nézőim, ezzel a beszélgetéssel véget ért a Pirkadattal a heti televízió reggeli politikai magazin műsora. Most következik a híradó, utána jön a Zsidó Szabad Egyetem, és egész nap jobbnál jobb műsorokkal várjuk Önöket. Velem legközelebb este 7 órakor a 7 órás vendégben találkoznak. Addig is érezzék jól magukat, a viszontlátásra.